Olyan, mint És a amikor stickbug. én is ugrok, akkor te jössz. Oké, olyan, mint a stickbug, olyan, mint a digbug, olyan, mint a tiktak, olyan, mint nagy, mint a pitchpang. Itt vannak a sticknipek. Mindig azt akarják, hogy legyen szép sokáig, mert mindig bolondok, hát bolondok. Azért vannak lábúban, mert kentik a sokáig. És azért kellene, azért vannak mindig Cloverban, mert neki kell a szerencse, és azért akarja, hogy a stickbug, hogy a gyerekeinek szerezzünk sapkát, mert mert nem engedi, hogy rabszolgák legyünk. Itt vannak a sticknipek előttem. Lábúban vannak azért, mert befosuk. Kell nekik a szerencse, mert nagyon nagy dúbok. Ahol Vicious kell Bostinger olyan, mint a túrok. Olyan, máma jobb egy verék, mint holnap egy túzok. Olyan, mint a macska, olyan, mint a csocska, olyan, mint a vicski túz. És ez mi van? Azért van mindig cikvak. Minden kell neki a szerencse. És annak egy amlesztet, az nem éri meg. Mert mindig azt mondja, csináljuk, amit ő. Nem éri meg. Pontot kell gyűjteni. És itt van Kapunk érte valami. És itt van a Sprout, olyan, mint a Mouth, olyan, mint a Mountain, olyan, mint a Top, olyan, mint a macska, olyan, mint a csacska, olyan könnyű széttörni, mint a macska. És most megyünk Eperbe. Azért vagy mindig Eperben, mert éhes vagy, mert nincsen neked kajád, mert túl szegény vagy. Olyan, mint a macska, olyan, mint a nagy vagy. Olyan, mint a macska, és a túzok olyan, mint a haj. Olyan nagy, mint a vaj. Azt hittem, hogy kiment az áramom. Gyere már. És azért nincsen kajájuk, mert szegények. Amikor meg tud fizetni egy törpentinnel. Jönnek a sticknipek. Jönnek a sticknipek. Minden szállít valamit, de magának nyomtot adnak. Na jó, most megyünk kaktusz. És azért vagyunk kaktuszban, mert itt szokott lenni a Vicious Bostinger, semmit nem csinál a stickbuggal, csak a stickbugnak egyik ellensége a Vicious Bostinger, azért több cucc miatt, minden. Az a baj, hogy nem tökéletes az élet. Te jössz. És kint jöttem az utcákon. De az örülünk az életünket, és csináljuk ezt az életünket. És mondok egy hülye cuccot. Egyszer elmondtuk a tanítónőnek, hogy kell craftolni egy petal wandot, és elmondjuk, hogy mi bizony csata rapperek leszünk. Nevetett rajtunk, de mi megmondtuk neki, és azt mondta, hogy az jó. És ő már megértette. Olyan, mint a Mythic Meteor, olyan, mint a Mythic Meteor, olyan, mint a Vicski, olyan, mint a Gigi, olyan, mint a Asztal, olyan, mint a... Akkor is. Elkezdem. Olyan, mint a Vicski, olyan, mint a Gigi, olyan nagy, mint az asztal, olyan jó kép, mint a macska, olyan nagy, mint a csacska. Sticknipek, tűzre valók a sticknipek, tűzre való, felgyújtjuk őket a Dark Side-ról. A Red Hive-oknak azért van jó életük, mert azt mondják, hogy Uptok Hive-ok vagyunk. Sticknipek. Mindenki csak Gyertek, megy. Adjuk a skorpiókat és a mocskákat, megesszük, igazából nem. Random Sprout, mert miért nem? Stomp. És azért nem akarsz menni Stompból, mert félsz a csigától. Azért nem mész Stompból, mert figyelsz a... Halló. Igen. Azt tudom. És azért nem mész Stompba, mert félsz a csigától, mert te egy nagy gyáva malac vagy. Nem hallok.